Imádkozzunk együtt. Our dear Heavenly Father, we thank you that you have again brought us here to this place to study. Mennyei jó atyánk, hálásan megköszönjük azt, hogy újra elhoztál bennünket erre a helyre, hogy az igédet tanulmányozzuk. Again, as we've learned so much truth in the past, we pray that you would teach us tonight. És ahogy a múltban olyan sok igazságot megtanultunk, kérünk, hogy most is taníts bennünket. We want to have your blessing on our finances. Mert mi szeretnénk, hogyha a mi anyagiainkat megáldanád. So show us tonight how we can experience financial prosperity. Tehát mutasd meg most, kérünk, hogy hogyan érhetjük el azt, hogy anyagilag és rendes biztonságban legyünk. Help us to be faithful stewards, we pray. És kérünk, segítsd, hogy hűséges sáfárok maradjunk. In Jesus' name. Jézus nevében kérjük. Amen. Be seated, please. Kérem, foglaljanak helyet. Our topic for tonight, the secret to security and financial prosperity. A ma esti témánk az anyagi boldogulás és biztonság titka. Let me ask you, have you ever wished you had more money? Hadd kérdezzek valamit, kívánták már valaha, hogy több pénzük legyen? Now, if you said no, you're not being honest. Azt hiszem, ha valaki azt mondja, hogy nem, akkor lehet, hogy talán nem is őszinte. Have you ever felt like there was more expenses than there was income? Érezték hát már valaha azt, hogy sokkal több a kiadások, mint amennyi a bevételük? Have you ever felt like there were just too many bills? Érezték már azt valaha, hogy egyszerűen túl sok a számlájuk? Or have you ever felt like your money just wasn't worth much? Vagy pedig érezték azt, hogy a pénzük egyszerűen nem ér eleget? You ever felt like it takes more and more money to buy less and less? Érezték már azt valaha, hogy mindig több és több pénzbe kerül az, hogy egyre kevesebbet és kevesebbet vásároljanak? Did you ever feel like your money was somehow disappearing? Érezték már valaha azt, hogy egyszer, mintha eltűnne a pénzük? Like you're putting it into a pocket that's got a hole in it. Mint hogyha egy olyan zsebbe tették volna, amelynek lyukas az alja. Where the money's going, I don't know, but it's disappearing. Hova ment a pénz, fogalmam sincs, de egy biztos, hogy eltűnt. There's a very interesting text I'd like you to read with me from the little book of Haggai. Van egy nagyon érdekes Biblia szöveg, és azt szeretném, hogyha most együtt megnéznénk ebben a kis Haggai 1 verse 6. Aggeus könyvében, és ott az első fejezetnek a 6. verse. When you get to Haggai, I put a marker here. És amikor Aggeus prófétának a könyvéhez érkeznek, lapoznak 876. oldalon, tegyenek oda egy könyvjelzőt. We'll come back to Haggai again. Mert majd vissza fogunk ide térni. Haggai 1 verse 6. Tehát az első fejezet 6. verséből olvassuk Aggeus könyvében. This is in the Old Testament. Ez az Ótestamentumban található. Near the end of the Old Testament. Egészen a vége fele az Ótestamentumban, a 876. oldalon. Have you found Haggai? Megtalálták Aggeus könyvét? I heard them. Nem? Azt lehetett hallani? Igen? Igen. How about the rest of you? Have you found Haggai? És a többiekkel mi a helyzet? Megtalálták Aggeust? All right, let's read Haggai 1 verse 6. Akkor rendben, olvassuk el a 6. verset. Sokat vetettetek, de keveset takartok. Esztek, de meg nem elégeztek. Isztok, de meg nem részegeztek. Ruházkodtok, de meg nem melegeztek. A bérből is lyukas zacskóra vérel. Did you ever feel like that was you? Érezték már valaha azt, hogy mintha ez önökről szólna? You're earning wages, Hogy nagyon kicsi a jövedelmük, but it's going into a bag that's got a hole. de mégis, amikor a jövedelmet betették, és olyan, mintha egy lyukba rakták volna. Do you ever feel like the bills rise up like this great big monster and before you know it, the money's all gone? És tapasztalták már ezt valaha, hogy a számlák úgy jelennek meg önök előtt, mint egy nagy szörny, aki azonnal bekapja az összes pénzüket, és már el is ment, eltűnt a pénz. Do you ever feel like your money was kind of going down the drain? Érezték már úgy valaha, mint hogyha a pénzük egyszerűen, ha lefolyna? Well, tonight we want to figure out how to plug those holes. Nos, ma este szeretnénk azt, és meg fogjuk nézni, hogyan lehet ezeket a lyukakat befoltozni. Tonight we're going to study this Bible secret to security and financial prosperity. Most pedig meg fogjuk tanulni, hogy mi is a Biblia szerint az anyagi biztonság és az anyagi boldogulás titka. This is a secret that some of the world's wealthiest individuals have followed. Ezek azok az elvek, amelyeket a világ
leggazdagabb emberei közül is többen követtek. We find this secret in a story that took place in the life of Jacob. És egy olyan történetet fogunk most megnézni, amely Jákob életében történt meg. Turn back to Genesis 28. Lapozzanak vissza Mózes első könyvéhez, ott a 28. fejezetet nézzük. I'll give you a bit of background. És szeretnék erről a történetnek egy kis hátteréről is beszámolni. Abraham's son Isaac had two sons, Esau and Jacob. Ábrahámnak a fia Izsák volt, akinek két fia született, Ézsau és Jákob. They were twins. Ikrek voltak. But Esau was born first. De Ézsau született először. And back in those days, the firstborn received the greatest portion of his father's inheritance. És abban az időben az első szülött örökölt nagyobb részt az örökségből. Along with being the spiritual leader after the father died. És együtt örökölte azt is, hogy ő legyen a lelki vezető, miután meghal az édesapa. Jacob wanted the spiritual blessing. Jákob viszont nagyon akarta ezeket a lelki áldásokat. And so he successfully cheated his older twin out of his birthright blessing. És így sikeresen rászedte a bátyát, és becsapta őt, hogy ő kapja meg ezeket a lelki áldásokat az apjától. So Esau got mad, threatened to kill Jacob. Ézsau ezért iszonyatos méregbe gurult, és elhatározta, hogy megöli Jákobot. Jacob fled. Így Jákobnak menekülnie kellett. He fled from a very wealthy home. Egy nagyon gazdag otthonból menekült el. His father, Isaac, we would probably equate to a very wealthy person today. Izsák, az apjuk valószínűleg egy nagyon gazdag ember lenne manapság is. But when Jacob fled, he didn't flee in a BMW. De amikor Jákob elmenekült, nem BMW-vel kocsikázott el. Or even a Suzuki. Még nem is egy Suzuki-val. Or even on a horse. Még csak nem is egy lóháton. You know why? Tudják, hogy miért? His brother was a very famous hunter. Azért, mert a bátyja egy nagyon híres vadász volt. And so Jacob wanted to flee just as quietly as he could. És Jákob ezért annyira titokban és csöndesen menekült el, ahogy csak tudott. This is before the days of credit cards and ATM machines. És ez még a hitelkártyák meg az ATM gépeknek az előtti időjében volt. So he left home virtually penniless. Így aztán gyakorlatilag egy fillér nélkül menekült. We pick up the story here in Genesis 28. És itt vegyük fel a történet fonalát a 28. fejezetben Mózes első könyvében. Verses 11 and 12. És nézzük meg a 11-től a 15. versig. Azt mondja, és jutott egy helyre, hol ott meghált, mivel hogy a nap lement. És vett egyet annak a helynek kövei közül, és a feje alá tette, és lefeküdt azon a helyen. És álmot látott, íme egy lajtolja volt a földön felállítva, amelynek teteje az eget érte. És íme az Istennek angyalai fel és alá jártak azon. You may have heard of Jacob's ladder. Lehet, hogy hallottak már ugye a Jákob létrájáról. Well, here it is. Itt van. It stretched from where Jacob was all the way up to God. És itt ez úgy tűnt, hogy egészen Istenig vezet föl ez a létra. That's what it says in verse 12. Legalábbis a 12. vers ezt mondja. The ladder represented Jesus. És a létra Jézust jelképezte. John 1:51 tells us. János 1:51 el is mondja ezt meg. Jesus is the connecting link between God and man. Mert Jézus az összekötő kapocs az Atya és az ember között. The ladder Jesus reached all the way down to Jacob. Jézus, azaz a létre egészen leért le a földig Jákobhoz. My friend, that ladder Jesus reaches all the way down to you tonight. És barátaim, ma este ez a Jézus létra egészen leérkezik, és egész önökhöz is eljut. Regardless of how low down you may feel. Attól függetlenül, hogy önök mennyire mélyen érzik most That magukat. ladder Jesus reaches to you. Ez a létra Jézus elmegy egészen önökig. You can get on that ladder and you can begin the ascent to glory. És hogyha hajlandók fellépni erre a létrára, akkor eljutatnak egészen a dicsőségig. God made a promise to Jacob. És Isten adott egy ígéretet Jákobnak, és ez a 15. versben volt. És imé én veled vagyok, hogy megőrizzelek téged valahova mész, menindesz, és visszahozlak-e földre, mert el nem hagylak téged, még be nem teljesítem, amit néked mondtam. Jacob was so touched by God's mercy, God's forgiveness. És Jákobot annyira megérintette Isten kegyelme, Isten elfogadása, He made a solemn vow.
hogy egy ünnepélyes esküt tett. And it is in this vow we discover the secret to financial prosperity. És ebben az esküben megtaláljuk az anyagi biztonságnak a titkát. Here's the vow, verses 20 to 22. Itt van az eskü a 20-tól a 22. versig. Genesis 28, 20 to 22. Tehát Mózes első könyve 28. fejezet 20-tól 22. vers. Says, És fogadást tett Jákob mondva, ha az Isten velem legyen, és megőriz engem ezen az úton, amelyen most járok, és ha ételül kenyeret, s öltözetül ruhát ad ám nékem, és békességgel térek vissza az én atyámnak házához, akkor az Úr lent az én Istenem. És ez a kő, amelyet oszlopul állítottam fel, Isten háza részem, és valamit adándasz nékem, annak tizedét neked adom. so Jacob said, I'm going to return a tenth back to God. Jákob tehát azt mondja, hogy a minden keresményem tizedét Istennek visszaadom. Everything that comes to me, I'm returning 1/10 back to God. Bármi, ami hozzám jön és az enyémné válik, annak tizedét visszaadom az Istennek. This is the Bible's secret to financial prosperity. És ez a Biblia titok az anyagi biztonságról. This is the formula that some of the world's wealthiest men have followed. És ez az a recept, amit a világ leggazdagabb emberei közül is többen követtek. When Jacob made that vow, És amikor Jákob ezt az esküt megletette, he had virtually nothing. abban az időben gyakorlatilag semmivel sem birtokolt. But by returning a tenth back to God, De azzal, hogy a tizedet visszaadta Istennek, in just a few brief years he became the wealthiest individual in the entire region. Csak néhány évvel később már ő volt annak a területnek a leggazdagabb embere, ahol élt. God blessed him abundantly in flocks and herds and wealth. Isten úgy megáldotta őt a nyájával, a juhaival, minden gazdagsággal. As he returned a tenth back to God, Ahogy visszaadta a tizedét ennek Isten részére, God blessed him. Isten megáldotta őt. The Bible tells us in Proverbs 10 verse 22, Azt mondja a Biblia nekünk példabeszédek 10. fejezet 22. versében, the blessing of the Lord, it maketh rich, az Úrnak áldása az gazdagít meg, and he addeth no sorrow to it. és azzal semmi nem szerez bántást. Like to be rich? Szeretnének gazdagok lenni? You know what it takes? Tudják, hogy mibe kerül? The blessing of God. Az, hogy Isten áldását fogják magukon. How did Jacob get the blessing? Hogy kapta meg Jákob az áldást? By returning 1/10 back to God. Úgy, hogy visszaadta mindenből a tizedet, amit kapott. The first principles of this tenth or tithe, as it's sometimes called, we find in Leviticus 27 verse 30. Ennek a 10%-nak, vagy ahogy úgy hívjuk, hogy tizednek az egyik alapelvét találjuk meg itt Mózes 3. könyvének a 27. fejezetében. Turn back there, please. És kérem, lapozzanak ide. Last chapter of Leviticus, És ez a Mózes 3. könyvének az utolsó fejezete. chapter 27, verse 30. A 30. verset olvassuk el. Here the Bible tells us, Itt azt mondja el a Biblia, hogy a földnek minden tizede, a földvetéséből, a fagyümölcséből az Úré. Szentség az az Úrnak. so all the tithe belongs to who? Tehát a tized, minden tized az kinek a tulajdona? Belongs to God. Istennek a tulajdona. It is holy, the Bible says. Azt mondja a Biblia, hogy ez szentség. Now, there are only a few things in the Bible called holy. És nagyon kevés dolog az, amelyet Isten szentségnek hív. God is holy. Ugye Isten maga a szent, God's name is holy. az Istennek a neve a szent, The Sabbath is holy. a szombatra mondja azt, hogy szent, And here we find that the tithe is holy. és most itt a tizednél is azt találjuk, hogy a tized is szent. To return a tenth to God shows that we acknowledge that God is the source of all blessing. Azzal, hogy a 10%-ot visszaadjuk a jövedelmünkből, azt mutatjuk, hogy Isten a forrása, elismerjük, hogy Isten a forrása minden áldásnak. The rightful owner of everything. Ő gyakorlatilag a tulajdonosa mindennek. The Bible says in James 1:17, Jakab 1.17-ben azt mondja a Biblia, minden jó adomány és minden tökéletes ajándék felülről való, és a világosságok atyától száll alá, akinél nincs változás vagy változásnak árnyéka. every good thing comes from where? Tehát minden jó dolog honnan származik? Comes down from God. Istentől jön le. So as we return a tenth to God, we're showing God that we acknowledge that He is the source of all of our blessing.
Tehát amikor ezt a 10%-ot visszaadjuk Istennek, akkor elismerjük, hogy ő minden áldásnak a forrása. He's the one that gives us our strength to earn our wealth. És ő az, aki erőt ad nekünk a gazdagság megszerzéséhez. You can read that Deuteronomy 8:18. És ezt el is olvashatjuk Mózes 5. könyve 8. fejezet 18. versében. God says. Itt Isten azt mondja, hanem emlékezzél meg az Úrról, a te Istenedről, mert ő az, aki erőt ad néked a gazdagságnak megszerzésére. So God gives us our strength. Tehát Isten adja nekünk az erőt. We return and tend to God to show that we acknowledge God as the source of all of our strength and blessing. És azzal, hogy ezt a 10%-ot visszaadjuk, csak azt ismerjük el, hogy ő a forrása minden áldásnak, minden erőnek. But question, De a kérdés, what was that tenth or tithe to be used for? mire használták egyáltalán ezt a tizedet? Let's read the answer from the next book in the Bible, Numbers. Olvassuk el a következő bibliai könyvben a választ, Mózes 4. könyvében. Numbers 18, A 18. fejezetet nézzük meg, verse 21. és a 21. verset keressük. Here we'll see what God apportioned the tithe to be used for. És itt meglátjuk azt, hogy mire is használták fel a tizedet, ami az Isten része volt. Numbers 18:21. Tehát a Mózes 4. könyve 18. fejezetből a 21. verset nézve. Azt mondja itt a Biblia, de íme a Lévi fiainak örökségül adtam minden tizedet Izraelben. Az ő szolgálatukért való osztályrész ez, amelyet teljesítik ők a gyülekezet sátorának szolgálatát. Who were the Levites? Kik voltak ezek a léviták? They were the priests of the Old Testament. Az Ótestamentum papjai. So God says, I'm giving the priests, the Levites, the tithe. Azt mondja itt Isten, hogy odaadom a papoknak, a lévitáknak a tizedet. For their service which they serve in the temple. Azokért a szolgálatokért, amit a templomban This végeznek. is so they didn't have to go out and get a job. They could devote their full attention to serving in the temple. Ez azt jelentette, hogy nem kellett nekik külön egy állást vállalni, hogy megélhessenek, hanem teljes időben szolgáltattak a templomban. Service of God. Isten szolgálatára állhattak. Well, you might wonder, did that same principle carry over from the Old Testament church to the New Testament church? Persze elgondolkodhatnak azon, hogy hát vajon az Ótestamentumi egyházból átkerült ez az elv az Új Testamentumba is? Yes. Igen. Let's go read that from the New Testament. Olvassuk is el ezt az Új Testamentumból. 1 Corinthians 9:13 and 14. Korintus beliekhez írt első levél, 9. fejezet, és ott nézzük meg a 13. és 14. verset. 1 Corinthians 9, New Testament. Tehát az Új Testamentumhoz lapozzunk a 201. oldalra. We'll start with verse 13. A 13. verssel kezdjük. Here Paul says, Itt Pál apostol mondja, nem tudjátok én, hogy akik a szent dolgokban munkálkodnak, a szent helyből élnek, és akik az oltár körül forgolódnak az oltárról, együtt veszik el részüket? so they were to receive a tenth. Tehát ők magyarul megkapják a tizedet, That's how God set it up. ahogy Isten elrendelte. Verse 14 És nézzük a 14. verset. says, even so, Azt mondja, ekképpen, same way. ugyanazon a módon rendelte az Úr is, hogy akik az evangéliumot hirdetik, az evangéliumból éljenek. Who ordained this? Kik ezek az ők? God ordained this. Ki parancsolta ezt? Az Úr parancsolta ezt. Just as in the Old Testament the priests were sustained by the tithe, Ugyanúgy, ahogy az Ótestamentumban a papok a tizedből kellett, hogy fenntartsák magukat, so in the New Testament the gospel ministry was to be sustained by the tithe. ugyanígy az Új Testamentumban az evangélium munkásai kellett, hogy ebből a tizedből éljenek. Now, I might mention tonight that in the Seventh-day Adventist Church the preachers aren't getting rich off the program. De azt is meg kell jegyeznem, hogy a hetednapi adventista egyházban ezek a papok vagy a lelkészek nem lesznek gazdagok ebből a tizedből. We found out God does have a true church today. Ugye azt már megláttuk, hogy Istennek van ma is egy igaz egyháza. We identified that in our lectures. Ezt már beazonosítottuk korábban a mi tanulmányunk során. Seventh-day Adventist Church. Itt van a hetednapi adventista egyház. Now, in many churches today, other churches, Sunday churches, the tithe stays in the local church. Nagyon sok más egyházban, sok vasárnap ünneplő egyházban, amikor összegyűjtik a tizedet, ott marad a helyi gyülekezetben, a helyi közösség. And if the preacher has a big church,
És hogyha egy papnak vagy lelkésznek egy nagy gyülekezete van, he gets a lot of tithe. akkor nagyon sok fizethez jut. So he can afford to buy a new Mercedes every year. Akkor lehet, hogy minden évben megengedhet magának egy új Mercedes. Live in a nice house. És egy nagy ház, szép házat építhet, ott lakhat. Not the way it works in the Seventh-day Adventist Church. De a hetednapi adventista egyházban ez nem így működik. When the tithe comes into the local church, amikor a helyi gyülekezet összegyűjti a tizedet, it doesn't stay in the church. nem marad egy helyi gyülekezet, It is sent on to a regional headquarters. hanem a helyi regionális központba kerül. For example, this church here is part of the Duna Conference of Seventh-day Adventists. Például ez a helyi gyülekezet, ez tagja az úgynevezett Dunamelléki egyház területnek. And so the tithe in this church is sent on up to the conference. És így ennek a gyülekezetnek a tizede egyenesen bekerül ebbe a konferenciai központba. From there, a portion is sent on up to the world church. És ebből egy részt tovább küldenek a világegyházba. To help carry the gospel to the world. Részére azért, hogy mindenütt tudják az egész világon hirdetni az evangéliumot. And then a portion is used to pay the pastor's salary, all the pastors in the conference. És egy részét pedig arra használják, hogy ennek a területnek a munkásainak a bérét ki tudják fizetni. It's basically a laboring man's salary. Ez gyakorlatilag annyi, mint egy átlag munkásnak a fizetése. That's why many Seventh-day Adventist pastors, their wives work so they can have some extra income. Tehát ezért, sorry. And many Seventh-day Adventist pastors, their wives work too, so they can have some extra income. Tehát ezért fordulhat az elő, hogyha a hetednapi adventista lelkésznek valami extra fizetéset szeretne, akkor valami ugye extrát kellene valami bölcs módon szereznie. But it's a modest amount. De ezt nem teszi, hanem van egy elegendő mennyiségű pénz, amiből azért meg tud élni. And if there's extra tithe, És ha van egy extra tized, then the pastors all get a bonus. akkor ugye az történik, hogy a lelkészek mind kapnak egy bónuszt. Right? Igaz? No. Nem. Extra tithe is used to help advance the gospel. Nem, az extra tized, hogyha megérkezik, és a fizetéseket kiegyenlítették, az megy az evangélium hirdetésére a világban. And by the way, in the Seventh-day Adventist church, the basic salary of the pastor is the same whether he's got a little church or a big church. És egyébként pedig a hetednapi adventista egyház lelkészei ugyanazt a fizetést kapják, akár kis gyülekezetet gondoznak, akár nagyokat. So there's no incentive for him to water down the truth so he can get more members, so he can get more money. Tehát ezért nem ösztönző nekik az, hogy ha több tagjuk van, akkor több tizedet kapnak, és akkor több pénzhez jutnak. He's not going to get more money if he grows a big church. Mert hogyha fejnövekszik egy gyülekezet, akkor sem kap több pénzt a lelkész. Because the money of the church doesn't stay in the church. Azért, mert ez a pénz, ez a tizedpénz, ez nem marad a gyülekezetnél. And if he has to deal with some wealthy church member, és hogyha ugye van mondjuk egy nagyon gazdag gyülekezeti tag, that has sin in his life, és mondjuk ez a gyülekezeti tag valamilyen bűnt követel az életében, he doesn't have to worry about that affecting his salary because he's not paid by the local church. Így a lelkésznek nem kell félnie, hogy rámutasson a gazdag embernek a bűnére, hiszen ez nem fogja befolyásolni az ő fizetését. Adventist pastors are paid from the conference. Mert az adventista lelkészeket a helyi terület fizeti. Paid a laboring man's salary. És ez körülbelül egy átlag munkásnak a fizetés. You might like to know what Jesus says about the tithe. És talán azt is szeretnék megtudni, hogy Jézus mit mond a Matthew fizetésről. 23:23. Máté evangélium 23. fejezet, 23. verséből. He's speaking here to the Pharisees. És itt a farizeusokhoz They szól. were very careful in their tithing. Mert a farizeusok nagyon-nagyon gondosak voltak abban, hogy hogyan fizetik a tizedet. Matthew 23:23. Máté evangélium a 23. fejezet 23. verse azt mondja, Jesus says, itt Jézus szól. Jaj, néktek képmutató íráskodók és farizeusok, mert megdésmáljátok a mentát, a kaprot és a köményt, és elhagyjátok, amik nehezebbek a törvényben, az ítéletet, az irgalmasságot és a hívséget, pedig ezeket kellene cselekedni, és amazokat sem elhagyni. they paid tithes on those little seasonings. Ezek a farizeusok a kicsit és magokból is mind kifizették a tizedet. But they missed some more important things. De fontosabb dolgokat pedig elhanyagoltak. So Jesus says you have left out some necessary things, but don't leave the tithe undone.
Azt mondja itt Jézus, hogy a szükségtelen dolgokat ugyan el lehet hagyni, de a tizedet azt ne hagyjátok el. I've had people say, well, I thought the tithe was just something for the Jews. Az emberek pedig azt szokták mondani, hogy azt gondoltam, hogy a tized az csak a zsidóknak szól. Are the blessings of God just for the Jews? Hadd kérdezzem meg, hogy Isten áldás az csak a zsidóknak szól? No. Nem. Have you ever stopped to wonder why so often Jews are wealthy? Nem gondolkodtak már el azon, hogy miért van az, hogy a zsidók közül olyan sokan nem nagyon gazdagok? There must be some principle they're following. Csak van valami elv, amit ők követnek. That's the tithe. És van, ez a tized. Let's read again from Leviticus 27, verse 30. És olvassuk el, tehát még egyszer Mózes 3. könyve 27. fejezetéből a 30. verset. All the tithe of the Jew, whether the seed of the Jew or the fruit of the Jew, is the Lord's. A földnek minden tizede a földvetéséből és a fagyümölcséből a zsidóknak szól. Nem? No? Nem? It says all the tithe of the land is the Lord. Hanem azt mondja, hogy minden tized a földből, minden az Úré. Not just the Jew. Ez nem csak a zsidóknak And I szól. want to mention something else here tonight. És valamit itt szeretnék még megemlíteni. The tithe is not something you give to God. A tized nem valami olyan dolog, amit visszaadunk, vagyis amit odaadunk az Istennek. The tithe is something we return to God. Nem csak odaadjuk, hanem azt visszaadjuk. It's His. Mert hogy eleve az övé. So you don't give God tithe, you return to God what is already His. Tehát mi nem egyszerűen tizedet adunk az Úrnak, hanem azt adjuk vissza, ami egyébként is az övé. Now question. És most itt a kérdés. Is God asking for too much? Vajon Isten túl sokat kér tőlük? 10%? 10%. For example, Mondok egy példát. suppose I had €1,000,000. Képzeljük el, hogy van 1 millió euró. I don't. Nincs. But suppose I did. Na de képzeljük el, hogy van. How much would be my tithe? Akkor mennyi lenne a tizedem? €100,000. Could I afford it? Megtehetem, hogy azt odaadjuk? Of course, if I got €1,000,000, I can give 100,000 to God. Hát persze, ha lenne 1 millióm, akkor oda tudnék adni 100 000 belőle. Now suppose I have $10. Na, de képzeljük el, hogy $10. I do. Van ilyen. How much is God's? Akkor ebből mennyi az Istené? $1. $1. Can I afford that? És ezt oda tudom adni? Of course. Persze. God is not asking for too much from us. Isten nem kér sohasem túl sokat tőlünk. What's the promise? Mi az ígéret? Let's read it all together again. Olvassuk ezt most mindjárt együtt. Az Úrnak áldása az gazdagít meg, és azzal semmi nem szerez bántást. You want to be rich? Rich? Szeretnének valóban gazdagok lenni? What you need is the blessing of God. Akkor amire szükségük van, az az Isten áldása. Here's how you get it. És így kapják meg. Returning 1/10 back to God. Visszaadják a 10%-ot ebből az Istennek. God's anyway. Úgyis, így is, meg úgyis az Istené. Now, sometimes people say, well, how important is it to return tithe? Az emberek gyakran felteszik a kérdést, de mennyire fontos egyáltalán az, hogy visszaadjuk a 10%-ot? I'm not sure I can afford to. Mert én nem vagyok biztos, hogy én ezt megengedhetem magamnak. I was visiting one time with a family that was taking studies in America. Egyszer egy olyan családdal folytattam beszélgetést, akik az Egyesült Államokban tanultak az igéből. Husband, wife, and 2 children. Ott volt az édesapa, az édesanyja és a 2 gyereke. They were from a different country. Külön egy másik országból jöttek, Husband was at the university. és a férje az egyetemen tanult, Wife was working. a feleség meg dolgozott, And so they came and they said, Pastor, we are going behind every month in our bills. és amikor meglátogattam őket, azt mondták, hogy lelkész, minden hónapban egyre csak növekszik a kifizetetlen számla. We have school bills. Mert ott vannak az iskoláztatás We have költségek, rent. ott van a bérleti We költség, have food. enni is kell We valami, have all these bills. ott vannak a számlák, And every month we're going a little bit farther behind. és minden hónapban egy kicsit több és több kifizetetlen marad. And you're telling us now we're supposed to give 10% to God? És most meg azt mondja nekünk, hogy még fizessünk ebből 10%-ot az Istennek? Tell us how. Mondja meg akkor, hogy We hogy. don't even have enough money now. Még most nincs elég pénzünk. Well, I looked at them and I said, well, if you don't have enough money now, you need to try God's program.
És akkor azt mondtam, hát hogyha nincs így se, úgysem most elég pénzetek, akkor legjobban kipróbáljátok Isten programját. You need the blessing of God. Mert Isten áldására van szükségetek. The blessing of God does what? Mert az Isten áldása mit tesz? Make us rich, the Bible says. Azt mondja, hogy meggazdagít. A Biblia így szól. I remember one time after this lecture, a man came to me. Emlékszem, egyszer volt ez az előadás témám, és jött hozzám egy férfi. He said, Pastor, I came tonight to find the secret to financial prosperity. És azt mondta, lelkész, hát én ma este azért jöttem, hogy a pénzügyi jólétnek a titkát megismerjem. I didn't come to find out I had another bill to pay. És nem azért jöttem, hogy megtudjam, hogy van még egy számlám, amit ki kell fizetni. Well, the tithe is not a bill, the tithe is a blessing. A tized nem egy újabb számla, a tized egy áldás. But how important is tithe? De mennyire fontos a tized? Let's find out. Let's go back to Malachi. Nézzük meg, menjünk vissza Malakiás könyvéig. If you're in Matthew, back up one book, you'll be in Malachi. Ott vannak Máté evangéliumánál, akkor csak egy könyvet lapozzanak vissza, és megtalálják Malakiást. Malachi 3. Harmadik fejezet. We're going to read verses 8 and 9. A 8. és a 9. verset fogjuk elolvasni. Here we'll see how important this is. Itt meglátjuk, hogy valójában milyen fontos ez a tized. Malachi 3, verses 8 and 9. Malakiás 3. fejezet, 8 és 9. vers. The Bible says, Azt mondja a Biblia, vagy az ember csalhatja-e az Isten? Ti mégis csaltatok engem, és azt mondjátok, mivel csalunk téged? A tizeddel és az áldozni valóval. Átokkal vagytok elátkozva, mégis csaltok engem a nép egészben. now tell me, you suppose it would be a pretty serious crime to rob God? Mit gondolnak? Elég komoly bűntény az, hogy Istent megraboljuk? I would think so. Én azt hiszem, hogy igen. Could I have the blessing of God if I'm robbing Him? Vajon nyerhetek-e Istentől áldást, hogyha közben állandóan lopok tőle? Not at all. Egyáltalán nem. Verse 9 says, you're cursed with a curse. Azt mondja itt a 9. vers, hogy átokkal vagytok elátkozva. You want to have God's curse? Szeretnék megkapni Isten átkát? Of course not. Hát persze, hogy nem. But how do we get it? De hogy kapjuk meg? By refusing or neglecting to return our tithes and offerings. Úgy, hogyha visszautasítjuk, vagy elhanyagoljuk azt, hogy visszaadjuk Istennek a tizedet és az áldozni valókat. Leave a finger here in Malachi. Hagyják itt az ujjukat Malakiás könyvénél. And go back to that little book of Haggai. És menjünk vissza Aggeus könyvéhez. Haggai 1, we're going to read verse 9 this time. Ez alkalommal a 9. verset olvassuk el Aggeus könyvének első fejezetéből. Did you leave a marker in Haggai? Ott hagyták a könyvjelzőket Aggeusnál? Oh, you did. Valaki úgy látom, igen. Well, if you didn't, the page is on the screen for you. Ha valaki mégis elfelejtette volna, ott van, hogy a 876. oldalon találják. Haggai 1, verse 9. Tehát Aggeus első fejezet 9. vers. God says, Isten azt mondja, sokat láttatok, de így kevés lett. Haza is hordtátok, de én ráfogallok arra. Mi oké? Azt mondja a Seregeknek Ura. Az én házamért, amelyért én romban állt, ti pedig siettek ki a maga házához. so God says, when you brought home your salary, Tehát Isten azt mondja, amikor hazaviszitek a fizetéseteket, I blew on it. én ráfújok arra. I can't blow like God. Hát én nem tudok úgy fújni, mint ahogy Isten ráfúj erre. Tell me how much of your salary will be left if God blows on it? De mondják meg, hogy a fizetésüknek mennyi része marad meg, hogyha Isten ráfúj. There'll be nothing left. Semmi sem marad. Mark this, when our income is cursed by God and blasted by God, we'll never have enough of it. És jegyezzük meg, hogy ha a mi pénzünket Isten megátkozza, és Isten ráfújja és letarolja, akkor semmi sem marad belőle. Doesn't matter how much money you earn. Teljesen mindegy, hogy mennyi fizetést kapunk. You could earn a million euros a month, you'd still be going behind without God's blessing. Isten áldása nélkül az ember akár 1 millió eurót is kereshet havonta, és mégis úgy marad, hogy kifizetetlen számlája Because if lesz. you bring all that money home, I'll just blow it away. Mert Isten azt mondja, hogy ezt mind hazaviszed ezt a pénzt, de én csak ráfújok, és minden tűnik. Why? Miért? Why, says God? Miért mondja ezt az Isten? Because of my house. Azt mondja, az én házamért. What's God's house? És mi az Isten háza? That's a church. Ez az ő egyháza. God says you're more concerned with your affairs than you are with my affairs.
Isten tehát azt mondja, hogy ahogyan a ti ügyeiteket kezelitek, én is úgy kezelem majd én is úgy fogom az ügyeimet You've kezelni. been robbing me. Mert azért, mert ti engem megraboltok. So God says He blows away our income. Akkor majd én is úgy kezelem a tiéteket. Akkor elfújom azt. Let me ask you, És hadd kérdezzek valamit. which will go further? Mivel fogunk többre jutni? 9/10 of my income with God's blessing or 10/10 with God's curse? 9/10 Isten áldásával a fizetésünkből, vagy 10/10 Isten átkával. Which? Melyikkel? 9/10 with God's blessing. Ha 9/10 van, de az Isten áldásával van. Mathematically, 9 is less than 10. Persze matematikailag a 9 az kevesebb, mint a 10. But in God's mathematics, 9 is more than 10. De Isten matematikájában a 9 sokkal több, mint a 10. When we return to God what belongs to Him, Mert hogyha mi egyszerűen visszaadjuk azt, ami az Istené, along with our offerings, és az adományainkat is még hozzátesszük, then He takes the other part and He stretches it out and around and over all the bills. akkor Isten mind ezt, ami megmaradt, ezt mind úgy szélesíti meg, hogy betakarja az összes számlánkat. We want God's blessing, right? És mi szeretnénk Isten áldását, vagy nem? What's the promise? És mi az ígéret? Az Proverbs 10 verse 22. Példabeszédek 10. fejezet 22. All together. Mondjuk mindnyájan. Az Úrnak áldása az gazdagít meg, és azzal semmi nem szerez bántást. How do we get the blessing? Tehát hogy kaphatjuk meg ezt az áldást? Returning to God His part, the 10. Úgy, hogy visszaadjuk Istennek azt, ami az övé, a tizedet. You say, well, Pastor, I've never returned tithe. De valaki mondhatja, hogy de hát lelkész, én még soha életemben nem fizettem tizedet. How will I ever pay that back? Hát akkor hogy fogom én ezt így utólag mind visszafizetni? I'll be paying the rest of my life if I have to pay back all that tithe that I never returned. Egész életemben fizetem, megpróbálom behozni, amit nem tettem meg, akkor sem tudom mindazt kifizetni, amivel én tartozom. But there's a way you can have your debt canceled. De van egy mód, ahogy ezt az adósságunkat mind eltörölhetjük. We call it baptism. És ezt úgy hívjuk, hogy a keresztség. When a person's baptized, their old life, their old account is canceled. Mert amikor egy személy megkeresztelkedik, akkor a régi élete, a régi számlái azok mind eltöröltek. They come up to a new life, a new account. És úgy jönnek föl a vízből, hogy egy új életet kezdenek, és egy új számlát nyithatnak. So after baptism, then what? Tehát akkor a keresztség után mi történik? We're going to rob God some more? Megint tovább raboljuk az Isten? Oh no. Nem. We'll be faithful in returning to God the tithe with our offering. Hanem hűségesen fizetjük Istennek a tizedünket az adományainkkal együtt. You say, well, Pastor, then I want to wait till I get baptized. If I have to pay tithe after I'm baptized, I think I'd better wait. És azt szokták mondhatják esetleg az emberek, de hát, hogyha addig nem kell fizetnem a tizedet, míg meg nem keresztelkedem, legjobb, hogyha várok a keresztséggel is. What did Jesus say? Mit mondott erre Jézus? Mark 16:16. Márk evangélium a 16. fejezet 16. versében. He that believes Aki hiszen and is baptized és megkeresztelkedik, shall be saved. az üdvözül. How long do you want to wait to be saved? Én nem akarok sokáig várni ahhoz, hogy üdvözülhessek. I wouldn't wait too long for that. Nem várhatok sokáig ezzel. You die on the way home tonight. Mert az is lehet, hogy meghalok a hazavezető úton. You'd be lost. És akkor elveszek. If you haven't been moving forward in following the truths God's revealed to you. Mert hogyha nem lépünk előre abban az igazságban, amit Isten megmutatott már nekünk. So I tell people, move forward. Ezért mondom az embereknek, hogy menjenek, lépjenek előre. Don't worry about paying that tithe. God's going to bless you if you'll do your part. És ne aggódjanak azon, hogy ezután majd kell tizedet fizetni, mert hiszen Isten meg fogja áldani a maradék részt. Take the step of baptism. És ezért bátran csak lépjenek be a keresztség, vagy az újra keresztség lépését tegyék meg. Return that tithe. És adják vissza utána a tizedet. And the blessing of God will do what? És akkor Isten áldása mit fog tenni? The Bible says it'll make rich. Azt mondja a Biblia, gazdaggá fog tenni. Well, question, where do we return our tithes to? A kérdés persze az, hogy hova kell visszaadnunk a tizedet. Let's go back to Malachi. Menjünk vissza Malakiás You have your könyvéhez. finger there. Ugye ott van az ujjuk még. Malachi 3:10. A 3. fejezet 10. verse. God says, Isten azt mondja itt,
Hozzátok be a tizedet mind az én tárházamba, hogy legyen ennivaló az én házamban, és ezzel próbáljatok meg engem, azt mondja a Seregeknek Ura, ha nem nyitom meg néktek az egek csatornáit, és ha nem árasztok reátok áldást bőségesen. So the storehouse, God says, is mine house. Tehát az Isten tárháza, azt mondja, az az én házam. That's the church. És ez az egyház. So we return tithe to the church. Tehát az egyháznak adjuk vissza a tizedet. Now, I've had people say, well, I don't give my tithe to church anymore because I don't think the church spends it right. Vannak, akik azt mondják, hogy hát én már nem adom vissza az egyháznak a tizedet, mert én úgy látom, hogy nem jól költi el az egyház. If you had lived in Jesus' day, hogyha önök Jézus idejében éltek volna, would you have wanted to give money to Jesus? akkor készek lettek volna Jézusnak adni a pénzüket? Not if you wanted to make sure it was spent right. Nem, akkor nem, hogyha nem lettek volna benne biztosak, hogy helyesen költik el. Because do you know who the treasurer was for Jesus' church? Mert tudják, hogy abban az időben ki volt Jézus egyházának a pénztárosa? Judas was. Júdás. And the Bible tells us in John 12 verse 6, he was a thief, he was stealing money. És János evangélium a 12. fejezetében elmondja a Biblia, hogy Júdás tolvaj volt, mindig lopott a pénzt. You sure wouldn't want to give any money to Jesus. Hát biztos, hogy akkor ebben az esetben Jézusnak se adták volna a Because pénzt. Judas, he would have bled off a little bit. Azért, mert Júdás mindig kilopott belőle egy keveset. Our part is to be faithful in returning our tithe. A mi feladatunk az, hogy legyünk hűségesek, és adjuk vissza a tizedet. And if the accountants aren't spending it right, someday God is going to deal with his accountant. És hogyha Isten majd egyszer számot kér, akkor majd számot kér mindenkivel, aki kezelte a pénzt. We return tithe to the church. Nekünk vissza kell adnunk a tizedet az egyházhoz. What's the promise? What will happen? És mi az ígéret? Mi fog ezután történni? God is going to open the windows of heaven. Isten ki fogja nyitni a mennynek a kapuját. And pour out what size blessing? Az ablakát, és mekkora mennyiségű áldást fog adni. Tiny one. Egy olyan kis picikét. No? Nem. He says it's going to be such a blessing you don't have enough room for it. Azt mondja, hogy annyi áldást fogok rátok áldoztani, hogy nem is lesz elég hely, hogy befogadjátok. Jesus says in Matthew 6:33, azt mondja Jézus Máté evangélium a 6. fejezet 33. versében, seek ye first the kingdom of God. hanem keressétek először Istennek országát. When? Mikor? Not second or third. Nem másodjára vagy harmadjára. What many people do today. Ezt manapság nagyon sok ember megteszi. First. Hanem először. Then what? És aztán mi történik? Then you're starved. És aztán majd éhezünk. No. Nem. Jesus says, and all these things will be added unto you. Azt mondja Isten, hogy ha először tesszük, akkor mind ezek meg fognak adatni nekünk. All what things? De mik ezek a mindezek? Well, you read the preceding verses, what we eat, what we drink, what we wear. Hogyha elolvassuk az előző verseket, akkor meglátjuk, hogy arról beszél, hogy legyen elég italunk, elég ennivalunk, és legyen mi felruházkodunk. What we pay bills for. Hogy ki tudjuk fizetni a számláinkat. Jesus says, you put me first, I'm going to bless you. És azt mondja Jézus, hogy csak tegyél engem az első helyre, és én meg foglak áldani téged. In fact, he'll even bless your garden. És az a tény, hogy még a kertünket is megáldja. Read verse 11. Mert nézzük csak meg, mi van itt a 11. versben. Malachi 3 verse 11. Malakiás 3. fejezetének a 11. versben. Azt mondja, és megdorgálom érettetek a kártevőt, és nem veszi el földetek gyümölcsét, és nem lesz a szőlőtök medvő a mezőn, azt mondja a Seregeknek Ura. So God will even bless your garden. Isten még a kertünket is megáldja. The Bible tells us in Philippians 4:19. Azt mondja a Biblia Filippi beliekhez írt levél 4. fejezet 19. versében. Mark it down. És ezt kérem jegyzeteljék el. Az én Istenem pedig be fogja tölteni minden szükségleteteket az ő gazdagsága szerint dicsőségesen a Krisztus Jézusban. That is a promise. És ez egy ígéret. All your need, the promise is going to be provided. Azt mondja itt az ígéret, hogy minden szükségletünket be fogja tölteni az Isten. What has God promised? És mit ígért meg az Isten? Let's read it again together. Olvassuk el megint együtt. Az Úrnak áldása, az gazdagít meg, és azzal semmit nem szerez bántás. You want the blessing? Szeretnék az áldást? Then don't rob God. Akkor tovább ne rabolják az Isten. Return to God his part. Hanem adják vissza azt, ami az ő része. How do we do that? És ezt hogy tesszük? Well, practically, we return tithe 1/10 of our increase.
Általánosságban úgy mondhatom, hogy minden egyes növekményünkből, vagyon növekményünkből adunk 10%-ot. For example, Mondok egy példát. suppose I earn 100,000 forints a month. Tételezzük fel, hogy 100,000 forintot keresek egy I hónapban. don't know, that's probably not enough, but that's just an example. Ez talán nem is elég nagy, de mondjuk egy példaként legyen 100,000 forint. How much is God's? Akkor mennyi ebből Istené? 10,000 forints. 10,000 forint. It's not mine. Ez nem az enyém. And if I spend it on something other than giving it to God, what am I doing? És hogyha én valami másra költöm, és nem adom vissza az Istennek, akkor mit teszek? I'm robbing God. Meglopom az Isten. Will I have His blessing then? Akkor ott lesz az áldás rajta? Not at all. Egyáltalán nem. So do I pay all my bills and then whatever's left over I give God a tenth of that? Tehát akkor csináljuk azt, hogy akkor fizessünk ki minden számlát, és akkor, hogyha marad valami, akkor az az Istennek a tizede? No, I pay God first. Nem. Először fizessük ki Isten. Proverbs 3:9 says we honor God first with our substance. Azt mondja a példabeszédek 3. fejezetében az ige, hogy a jövedelmünk zsengéjéből kell nekünk, az elsőből So adni. 1/10 of our earnings, Tehát 1/10 a jövedelmünkből, if my grape orchard, my grape maker gives me 100 kilos of grapes, és hogyha van egy szőlőskertünk, amiben terem 100 kiló szőlő, how much is God's? akkor abból mennyi az Úré? 10 kilos. 10 kiló. And yeah, most people will figure the value of those kilos and then they'll turn that in money. És a legtöbb ember azt úgy értékeli fel, hogy megnézi, hogy körülbelül mennyit ér ez a 10 kiló szőlő, és így pénzben adja oda. And when you calculate the value, És amikor így kiszámoljuk az értéket, don't calculate low. ne kalkuláljuk túl alacsonyra. Calculate high. Inkább magasabbra értékeljük. If you cheat God, who are you really cheating? Mert hogyha elkezdjük becsapni az Istent, akkor tulajdonképpen kit csapunk be? Cheating yourself. Magunkat csapjuk be. You're cheating yourself out of the blessing of God. Mert kicsapjuk, vagy becsapjuk magunkat úgy, hogy nem kapunk áldásokat, az áldástól esünk el. 1/10 of our earnings and 1/10 of our increase. Tehát 1/10 a keresményünkből, és 1/10 a gyarapodásunkból. God tests us with 1/7 of our time, De Isten azt mondja, hogy az időnkből meg 1/7 részt adjunk. the Sabbath. És ez a szombat. And then He tests us with 1/10 of our increase. És a teszt pedig az, hogy a gyarapodásunkból odaadjuk a tizedet. The tithe. És ezt a tizednek hívjuk. But notice the Bible says that we've robbed God in tithes and in offering. De figyeljük csak meg, hogy azt mondja itt a Biblia, hogy a tizeddel és az áldozni valókkal csaljuk az Isten. Tithe we return to God. A 10%, a tized az, amit Istennek adunk vissza. Offerings we give to God. Az adományokat pedig adjuk az Now Istennek. God lets us decide how much to give, how often to give. És ezt Isten ránk bízza. Milyen gyakran adunk, mennyit adunk. Tithe is how much? De a tized az mennyi? 10%. Az 10%. With offerings, it's your choice. Hogy mennyi ez az áldozni való, vagy az adok, vagyis adomány, az rajtunk áll. That's what you give to God. Ez az, amit mi adunk az You don't Istennek. give tithe. De a tizedet nem adjuk az You Istennek, return tithe. hanem azt visszaadjuk. But when you give offerings, De amikor adományokat adunk, there's a couple principles to follow. van jó néhány egy pár szabály, amit érdemes követni. Number one, give unselfishly. Az első, hogy önzetlenül adjuk. You can read the story in Luke 21:1-4 of the widow that had 2 mites. Olvashatjuk a Lukács evangélium a 21. fejezet első 4 versében. Volt egy özvegy asszony, akinek 2 fillérje I volt. don't know if it was 1 mite tithe and 1 mite offering, but it was all she had. De nem tudom, hogy ezt ő úgy gondolta, hogy az egyik fillér a tized, a másik az adomány, de az tény, hogy ez volt az összpénze. She gave it all. Mindent odaadott. God, do you think she starved? És mit gondolnak, hogy ezek után éhezett? No, of course not. Hát persze, hogy nem. God blessed her for her sacrifice. Mert Isten megáldotta őt az ő áldozatkészségére. And her sacrificial gift has inspired probably billions of dollars to flow into God's cause. És az ő önfeláldozó adománya talán millió és millió embert ösztönzött arra, hogy Isten ügyére adományokat adjanak. So number one, give unselfishly. Tehát az első pont, hogy önzetlenül adjunk. Here's the promise. Itt van az ígéret. Luke 6:38. Lukács evangélium a 6. fejezet 38. verse. Think about this next time you go down to the market. És gondolkodjanak el ezen, amikor legközelebb majd mennek a piacra.
Jesus says. Azt mondja Jézus, adjatok, néktek is adatik. Jó mértéket, megnyomottat és megrázottat, színig teltet adnak a ti öletekbe, mert azzal a mértékkel mérnek néktek, amellyel ti mértek. Give. Azt mondja, hogy adjatok. What's going to happen? És akkor mi történik? It's going to return to you. Visszajön majd hozzánk. In manifold blessing. Nagyon sok áldás. Now, sometimes God tests us. De van, amikor Isten megtesztel bennünket. Let me illustrate. Hadd illusztráljam ezt a következőt. My wife and I began doing these lectures in 1993. Feleségemmel egyet 1993-ban kezdtünk el ilyen előadássorozatokat tartani. We started in Ukraine. Ukrajnában kezdtük. We've been all over Ukraine. Ukrajnában több helyen. After that, we've been to Hungary, Bulgaria, Albania, doing lectures. Majd ezután Magyarországon, Bulgáriában és Albániában is tartottunk előadásokat. We went to Albania in 1997. 1997-ben mentünk Albániába. We were doing meetings we started to do meetings in this northern city of Skodra. Skodrában, Észak-Albániában kezdtük az előadásokat. And it was in early 1997 when the entire country of Albania began to spiral into anarchy. És 1997 elején volt az, amikor Albániában ezek a lázongások voltak, és ilyen anarchiában tört ki az egész országban anarchia volt. You may remember that. Talán emlékeznek is rá. Started down the south. És ez délen kezdődött. Began coming north. És egyre jobban fölfele jött észak felé. I remember when Tirana, the capital, fell to the insurgents. És emlékszem, amikor Tirana is elesett. The military were disappearing. Akkor az egész rendfenntartó erő az mind eltűnt. The police, they would just disappear. A rendőrség egyszerűen nem volt található. They were afraid. Elmenekültek félre. They'd take off their suits, put on civilian clothes, and they would just mingle with the civilians. És annyira féltek, hogy levették az egyenruháikat, felöltöztek normál ruhába, és próbáltak elbegyűlni a normál emberek között. Well, I remember when the anarchy reached the city of Skodra. És emlékszem, amikor az anarchia elérte Skodra városát. They broke into the armory. Egyszerűen betörtek a városba. And the next day you could buy a machine gun at the open market for $5. Betörtek a városban lévő fegyvertárba, és emlékszem, hogy a következő nap már lehetett az üzletekben is fegyvereket, géppisztolyokat vásárolni. It was complete lawlessness. Teljes törvénytelenség uralkodott. Everybody got a machine gun. Mindenkinek sikerült szereznie gépfegyvert. And at night it sounded like a war. Úgy tűnt, mintha egy háború tört neki. Because everybody wanted their neighbor to know, I got a gun, so don't come rob me. Mert mindenki oda ment a szomszédjához, és mutatta, hogy nekem van gépfegyverem, úgyhogy ne is próbálj meg engem meglopni. So they would go out in their yard, or they'd stick their gun out their window, and they would shoot into the sky. Tehát oda mentek az ablakukhoz, kinyújtották a gépfegyvert, és lőttek a levegőbe. Bullets everywhere. És a lövedékek mindenütt megtalálhatók voltak a városban. I remember hearing a machine gun right behind our house. És emlékszem, hogy pont a házunk mögött is volt egy ilyen eset. That's pretty unnerving. Amikor egy gépfegyverrel lövöldöztek, és ez elég idegesítő volt. And they were breaking into stores, people were getting killed. Betörtek a különböző üzletekbe, és az embereket megölték. We called the embassy and they said, we're advising all Americans to immediately leave. És felhívtak a nagykövetségről, és azt mondták, hogy az amerikaiaknak minden menni kéne elinnen. And the local church, the church leaders, they told us, we want you to get out of Albania. És oda jött a helyi gyülekezet és a vezetői hozzánk, és azt mondták, hogy a legjobb, hogyha azonnal elhagynátok Albániát. At that time, we had no home in America. Abban az időben egyáltalán nem volt még otthonunk Amerikában. We had most of our stuff with us here in Albania. És Albániában volt velünk a minden vagyonunk, ha úgy tetszik. We were renting a home. Ott béreltünk egy lakást. So we packed all of our stuff into one corner of the house. Így aztán az összes holminkat ennek a háznak az egyik sarkába felhalmoztuk. We fled in this little car. És ezzel a kis kocsival menekültünk el.
el. There were 7 of us in that car. 7-en préselődtünk ebbe a kis kocsiba. Our family of 4, A családunk 4 tagból we had állt, 3 student missionaries. és 3 misszionáros tanulót vittünk magunkkal. The border station that we went out of in the northern part of Albania fell just a few hours later to the insurgents. Amikor sikerült éppen átjutnunk az Észak-Albániában lévő határon, pár óra múlva a határ is elesett, a felkelők elfoglalták. We were refugees. És így aztán, ahogy tovább mentünk, menekültek vele. Didn't know where to go. Azt se tudtuk, hova menjünk tovább. All we had was one little suitcase apiece. Ami mindenkinek lehetősége volt, csak egy kicsi bőrönnyit magával vinni. All we could fit into the car to take with us. Mert csak ennyi fért be ebbe a kocsiba, hogy mindenki egy kicsi bőrönkét vigye magával. Well, we drove up to Germany. Egészen fölutaztunk Németországig. And there was an Adventist brother there that invited us to stay in his apartment. És akkor egy adventista testvérünk meghívott, hogy az ő otthonában lakjunk egy ideig. We had almost nothing. Gyakorlatilag semmink sem volt. And he had a fully furnished apartment with everything you could need. És ott volt egy gyönyörű szép lakás, mindennel berendezve, amire csak szükségünk So volt. you can stay here as long as you need to. És azt mondta nekünk, maradjatok csak ameddig akartok. So we called Amazing Facts. Ugye aztán felhívtuk az Amazing We Facts-et, said, we'd like to come back to America. és mondtuk, hogy hát szeretnénk visszamenni Amerikába. They said, well, we don't have any meetings for you here. Ők meg visszaválaszolták, hogy hát itt nem tudunk adni nektek semmi munkát, hogy eladásokat You tartsatok. stay there in Europe, we'll work out something. Maradjatok csak ott Európában, majd segítünk valamit kitalálni. So after a few weeks, they made arrangements for us to come do a seminar in Budapest. Így aztán néhány héttel később kaptuk a hírt, hogy lehetőségünk van Budapesten tartani egy szemináriumot. Rákos Csaba. Rákos Csabán. 1997. 1997-et írtunk. So we moved. Hát így aztán It elutaztunk. was easy to move. Nagyon könnyű volt oda utazni. 4 little suitcases. 4 kicsi kis bőrön. That's all we had. Ez volt minden vagyunk. We came and we had our first seminar in Hungary. Ide jöttünk, és meg volt az első előadásunk Had a Magyarországon. good time. Nagyon jó volt. And then after that, we were invited to do a meeting in Bulgaria. Ezután meghívtak bennünket, hogy tartsunk előadást Bulgáriában. You know anything about Bulgaria? Ismernek a Bulgáriáról valamit, tudnak valamit róla? It's a country of thieves. Ez egy olyan ország, ahol nagyon sokan lopnak. When we arrived in Bulgaria, Amikor megérkeztünk Bulgáriába, we went into the office, the church office there, to make arrangements for the seminar. bementünk a gyülekezet, vagyis az egyházi hivatalos épületébe, hogy próbáljuk rendezni, hogy hogyan is lesz a szeminárium. While we were doing that, thieves broke into our car and stole 3 of those 4 suitcases. És amíg mi erről beszélgettünk, és bent voltunk az épületben, addig betörték a kocsinkat, és a 4 bőröndünkből 3-at Along with elloptak. one of my wife's handbags. A feleségemnek egy kis táskájával együtt. The one suitcase on the bottom that was mine, it had my seminar Bible in it. Az egyik kis bőrönd, ami legalul volt, abban volt a szemináriumi Bibliám. That's the one they left. Ez az egy, ami megmaradt. My wife had nothing more than the clothes she was wearing. A feleségemnek pedig semmilyen nem maradt, kivéve az a ruha, amit éppen visel. Same with the children. És ugyanígy volt a gyerekek. Well, she sat down and cried that night. Azon az estén bizony könnyekre fakad. We said, Lord, here we are doing your work. És azt mondtuk, Uram, de hát mi itt a te munkádat végezzük. We've lost everything. És mégis mindenünket elvesztettük. We didn't know if we'd ever see our stuff in Albania again. Úgy nem tudtunk róla, hogy mi van Albániában, és úgy gondoltuk, hogy soha többet nem is kapjuk vissza, ami ott maradt. 1 week later, Egy héttel később. my father-in-law, who was also in Europe, Apósom, aki szintén Európában volt, he had come with us to Bulgaria. velünk jött Bulgáriába. He took his microbus and crossed Macedonia over to Albania. Aki pontosabban utánunk jött Bulgáriába, és aztán átment Macedónián, hogy eljusson This was Albániába. in July of 97. És ez 1997. júliusában történt. The UN forces were in Albania to enforce order. És ekkor már ott voltak az ENSZ erők, hogy rendet teremtsenek Albániában. He had a military escort that met him and led him up to that city where we had our seminar. És itt Macedóniában találkozott egy ilyen ENSZ katonasággal, amelyik segítettek, hogy el tudjon bejutni Albániába. And when he got there,
És amikor elérkezett az otthonukhoz, amit béreltünk, all of our stuff was still in the corner of the house. még minden cuccunk, minden egyes tulajdonunk ott volt a háznak a sarkában, ahova raktuk. We'd made friends with the owner and they had actually guarded our possessions with a machine gun. Aki a tulajdonos volt, azzal egyébként jó barátságban voltunk, és amíg oda voltunk, gépfegyverrel őrizték minden tulajdonot. I got a photograph somewhere of that machine gun. És valahol még meg is van egy fotó erről a géppisztolyról. So my father-in-law, he loaded it all up in his microbus. Így aztán az apósom a mikrobuszba mindent bepakolt. Military escort out of Albania. És egy ilyen hadsereg kíséretével, vagy hát ilyen katonai kísérettel visszajött. Cross Macedonia. Albánián keresztül, Macedónián keresztül. Back to where we were holding meetings. Pontosan oda Bulgáriába, ahol az előadásokat tartottuk. We had it all back. Mindenünk visszakaptuk. Everything but those 3 suitcases. Kivéve azt a 3 kis bőröndöt. The Bible says give. Azt mondja a Biblia, adjatok. And what? És akkor mi történik? It will be given unto you. Néktek is adatik. All together. Mondjuk együtt. Az Úrnak áldása az gazdagít meg, és azzal semmi nem szerez váltást. I've had somebody say, well, Pastor, if God owns everything already, why does he need my money? Aztán van, aki föl szokta tenni azt a kérdést, tehát lelkész, ha úgyis az Úré minden, akkor mire van szüksége az én pénzemre? Well, first of all, is it my money? Először is hadd kérdezzem meg, az én pénzem az? Not really. Igazából nem. It's his money I'm using. Hanem az az övé, csak én használom. But there are 2 reasons why God calls for our tithes and offerings. De 2 dolog miatt kéri Isten a mi tizedünket és az adományunkat. Number 1, that's God's way of financing his work on earth. Az egyik azért kéri, mert ez az a mód, ahogyan ő anyagilag az itteni evangéliumi munkát segít. But number 2, more importantly, it helps me to be unselfish. De a második, ami ennél sokkal fontosabb, hogy segít nekem, hogy önzetlen maradjak. There's one more principle in giving offerings. Van még egy elv, amikor adunk adományokat. Give cheerfully. Adjunk örömmel. 2 Corinthians 9, 6 and 7. Korintus beleérkezett második levél 9. fejezetében a 6. és a 7. vers beszél erről. Paul says, Itt Pál apostol azt mondja, 2 Corinthians 9, 6 and 7. Korintus beleérkezett második levél 9. fejezet 6 és 7. verse. Azt mondom pedig, aki szűken vett, szűken is arat, és aki bőven vett, bőven is arat. Kiki, amit eltökélte szívében, nem szomorúságból vagy kénytelenségből, mert a jókedvű adakozót szereti az Isten. God loves a cheerful giver. Isten azokat szereti, akik jókedvűen adakoznak. When you give offerings, Amikor adományokat adunk, not talking about tithe here. itt most nem a tizedről van szó, How do we give offerings? hanem az adományokról, akkor azt hogy adjuk? Cheerfully. For Örömmel. example, Mondok egy példát. suppose today was your birthday. Képzeljük el, hogy ma van az önök születésnapja. I said, oh, well, happy birthday. És akkor azt mondanám, csak boldog születés. I guess I have to give you a gift. Azt hiszem, kéne még ajándékot is adnom. Sure don't want to. Hát igazából nem akarok, Wish I didn't have to. és szeretném is, ha nem kéne, But I will. de mégis adok. What would you say to me? Mit mondanának nekem? Keep your gift. Tartsd meg az ajándékot! You don't want to give me a gift, don't give one. Ha nem is akarsz igazából nekem adni ajándékot, akkor ne is adjál. That's what God says. Isten ugyanezt mondja. Now, we're not talking about the tithe. The tithe belongs to God. Nem a tizedről beszélünk, mert az ugye így és úgy is az Isten. We're talking about offerings. Hanem az adományokról. God says if you're going to give offerings, Azt mondja, hogy ha te adományt akarsz adni, give them how? akkor hogy ad? Cheerfully. Örömmel, jókedvel. Jesus tells us that our money and our heart are tied pretty closely together. És Jézus azt mondja, hogy a pénzünk és a szívünk egészen szoros összefüggésben van. Let's go read that from Matthew 6, Olvassuk is ezt el Máté evangélium a 6. fejezetében. 20 and 21. A 20. és a 21. versét nézzük meg. Somebody once said the most sensitive nerve in the human body is the nerve connected to the wallet. Ezt mondta egyszer valaki, hogy a legérzékenyebb ideg a mi idegrendszerünkben az az ideg, ami összeköttetésben van a pénztárcánkkal. That's probably true. Hát talán igaz is ez. Jesus says, De Jézus itt a következőket mondja. let's start with verse 19. Kezdjük már mindjárt a 19. verssel.
Ne gyűjtsetek magatoknak kincseket a földön, hol a rozsda és a moly megemésztik, és ahol a tolvajok kiássák és ellopják. And 20:21. És innen nézzük a 20 és 21. verset. Hanem gyűjtsetek magatoknak kincseket mennyben, ahol sem a rozsda, sem a moly meg nem emészti, és ahol a tolvajok ki nem ássák, sem el nem lopják, mert ahol van a ti kincsetek, ott van a ti szívetek is. Where your treasure is, there's your heart will be also. Ahol a kincsünk van, ott van a szívünk is. And it's the opposite also. És ellentétesen is igaz. Where your heart is, that's where you'll put your treasure. Ahol a szívünk van, oda tesszük a kincseinket is. People like to invest in the things they love. Mert az emberek oda szeretnek befektetni, amit szeretnek egyébként. Their car, Szeretik az új their kocsit, house, szeretik a házukat, their children, their grandchildren, gyerekeikbe, az unokáikba fektetnek, or their sweetheart. a kedvesükbe. When a man's in love with his lady, he'll spend his last forins on her. Mert hogyha egy férfi igazán szeret egy hölgyet, akkor még az utolsó forintját is rákölti. Right, men? Igaz, így van, férfiak? Huh? Where's the men here? Hát hol vannak itt a férfiak? I've done this on more than one occasion. Én tettem ezt már nem is egyszer. Spent my last dollar to buy my wife a flower or a card or some gift. Elköltöttem az utolsó dolláromat is, hogy vegyek a feleségemnek egy virágot, vagy egy kis kártyát, egy képeslapot, vagy valamilyen kis apró ajándékot. When a man's in love with his lady, he'll spend his last forins on her. Mert hogyha egy férfi igazán szereti azt a hölgyet, akkor képes és az utolsó fillérjét is odaadja. Before he marries her, of course. Az ajándékokra persze még mielőtt elvenné feleségül. After marriage, És milyen a házasság után? things change quickly. Hát nagyon gyorsan változnak a dolgok. Wife comes to her husband. Oda jön a feleség a férjhez. I need some money to go buy groceries. Kellene egy kis pénz, hogy elmenjek a zöldségeshez I vásárolni. don't have any more money for groceries. Már nincs semmi pénzem a zöldségeshez. You spend too much money. Olyan sok pénzt köldesz, túl sokat. Before he married her, he'd spend his last forins on her. De mielőtt elveszi feleségül, még az utolsó fillérjét is rákölti. After he marries her, he growls at her whenever she asks for a fork. De mikor már összeházasodnak, utána mindenki morog rá, amikor bármi pénzt is kér tőle. What's happened? Mi történt? Well, maybe the love is starting to wane. Lehet, hogy kezd eltűnni a szeretet? Jesus said, where your treasure is, there will your heart be also. És Jézus azt mondja, hogy ahol a kincsünk van, ott lesz a mi szívünk is. Where's your treasure tonight? És ma este azt kérdezem, hogy hol van a kincsünk? If your treasure's in your house, that's where your heart is. Ahogyha a házukban van a kincsünk, akkor ott van a szívünk is. Your treasure's in the stock market, that's where your heart is. És hogyha a tőzsdén van a kincsünk, akkor ott van a szívünk is. If your treasure is in God's cause, that's where your heart is. És hogyha az Isten ügyében van a kincsünk, akkor ott van a szívünk is. When you love Jesus, you take delight in investing in His work. És hogyha szeretik Isten, akkor örömet lelnek abban, hogy az ő munkájába pénzt fektessenek. So tonight, Így aztán ma este, if you want to have security and financial prosperity, hogyha szeretnének biztonságot és anyagi jólétet, stop robbing God. akkor ne rabolják tovább az Istent. I say that kindly. És ezt nagyon kedvesen próbálom mondani. And start returning the tithe, the tenth that belongs to Him. És kezdjék visszafizetni azokat a tizedeket, amelyek egyébként is az ő tulajdonai. God doesn't say, do it. Isten nem azt mondja, hogy már pedig ezt tedd meg, He said, prove me. hanem azt mondja, próbálj meg. Try it out. Próbálj ki. Not just for a week. Ne csak egy hétre. Try it out for several months. Próbáld meg több héten keresztül. And see if God doesn't bless you. És figyeld meg, hogy nem áld meg ekkor az Isten. What is the promise? És mi az ígéret? Proverbs 10:22. Példabeszédek 10. fejezetében a 22. All together. Mondjuk együtt. Az Úrnak áldása, az gazdagít meg, és azzal semmi nem szerez bántást. Let me ask you, how much did Jesus give? Hadd kérdezzem meg önöket, Jézus mennyit adott? 10%? 10%? No, He gave everything. Nem, ő mindent odaadott. And what He really wants is our heart. De amit ő igazán szeretne, az a mi szívünk. When He has our heart, then the 10% is going to be no problem.
És hogyha a szívünket valóban ő birtokolja, akkor az a 10% az nem lesz probléma számára. Along with our offering. Persze mind az adományainkkal megspékelve ezt. Would you like to ask for the blessing of God tonight? És szeretnék ma Isten áldását kérni. How many want that blessing? Let me see your hand. Hányan szeretnék ezt az isteni áldást megkapni? Let's pray for that as we close. Akkor imádkozzunk ezért most, amikor befejezzük az előadásunkat. Don't forget there's no meeting tomorrow Ne felejtsék el, hogy holnap este nincs előadás. unless you've signed up for a visit. Kivéve, hogyha személyes találkozó van valakivel, aki feliratkozott el. We'll meet back on Thursday for Modern Magic, Miracles, and the Occult. Hanem csütörtök este találkozunk, amikor az a címe az előadásunknak, hogy modern mágia, csodák és az okkultizmus. If you haven't signed up for a visit, do so on your way out. És hogyha még valaki nem jelentkezett személyes beszélgetésre, akkor kérem azt most még megteheti. Our dear Heavenly Father, Drága mennyei édesatyám! tonight we thank you for every good and perfect blessing that's come down from you. Ma este megköszönünk minden jó és tökéletes ajándékot, amely áldásként jött az életünkbe. Realize tonight that everything we have and are is a gift from you. És felfedeztük azt, hogy mindaz, amink van és amik vagyunk, az a tőled jövő ajándék. We want your blessing, Szeretnénk megkapni a te áldásaidat. not just on our finances, but on our lives. Nem csak az anyagiakban, hanem az egész életünkben. Help us to be faithful to return the tenth to you, És kérünk segíts, hogy hűségesek legyünk, hogy a tizedet visszaadjuk neked along with our offerings. az adományainkkal együtt. And as we do that, we pray you'd open the windows of heaven on each one. És amikor ezt megtesszük, arra kérünk, hogy mindannyiunk számára nyisd meg a mennynek az ablakát. We ask these blessings in Jesus' name. Mindezeket az áldásokat Jézus nevében kértük.